Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, a mikrofonnál Kocsonya Zoltán, és köszöntöm az aréna mai vendégét, Tompos Kátya színművészt, énekesnőt. Nem tudom, így a helyes, hogyha ezt így hozzáteszem a színművész mellé, hogy énekesnő, én nem szoktam meg ehhez ragaszkodni, ez nem ilyen álszerénység a részemről, hanem egyszerűen valahogy nem, tehát színésznő a szakmám, és akkor ebbe belefér az éneklés. Ez azért is érdekes, mert emlékszem egy régebbi interjúra, igaz, ez már sok-sok évvel ezelőtti interjú volt, amiben arról beszélt, hogy valahogy nem igen áll a szájára, hogy azt mondja magáról, hogy színésznő, mert ez óhatatlanul behatárol valamit, pedig hát akkor még nem is énekelt ilyen rendszerességgel. Most már azért nyugodtan kimondja azt, hogy színésznő. Hát igen, valahogy mindig úgy éreztem, hogy ez a szakma, ez valahogy nem kategorizálható. Szóval talán gyerekkoromra emlékszem, amikor megkérdezték tőlem, hogy mi szeretnék lenni, és akkor a kapásból mondtam ilyen 8-10 dolgot, és mondták, hogy de hát annyi mindent nem lehet, valami irányt kell nézni. És akkor szép lassan az évek során úgy kiderült számomra, hogy ez egy olyan szakma, ami ugye szakmának nevezhető, és rengeteg minden belefér, és minden este más lehet benne az ember, és akkor én így maradtam valahogy. És akkor, amikor a gyerekkori foglalkozásokat, vagy foglalkozás megjelöléseket említett, akkor ebben a színésznő már azért benne volt? Vagy akkor még... Nem, akkor volt benne állatorvos, jogász, doktornő, autószerelő, balerina, tehát ilyen nagyon-nagyon ellentétes, egymásnak ellentmondó dolgok. És akkor nagyon színes volt a skála, és akkor persze volt az éneklés, tehát amióta emlékszem magamra, mindig is úgy szerettem énekelni, és ez zenei általánosban is járt. Igen. És akkor ez mind belefért úgy valahogy ebbe a világba. Csak az volt a nagyon furcsa, hogy ez szakmává vált, amikor kiderült, hogy ez lesz az én hivatásom, és akkor nekem a színház a munkahelyem, szóval ez olyan furcsa, hogy ennek úgy nevet kell adni, vagy kategorizálni kell. Azt hiszem, hogy talán furcsa is lenne ezt a két területet így élesen külön választani, hiszen a színésznő az a hivatásából adódóan amúgy is énekel, de hát azért az a lemez, amiről majd beszélgetünk, és az ehhez kapcsolódó koncertek, azért az jóval több annál, mint amikor egy színésznő énekel szerintem, és talán kezdjük is a beszélgetést ezzel a lemezzel, illetve a koncertekkel, annál is inkább, mert hogy a színházi évadnak azért vége, vagy lassacskán azért mindenképpen vége van, és a nyár az hagyományosan a koncerteknek a szezonja, tehát azt gondolná az ember, hogy most az ön esetében is azért ez kerül majd előtérbe, a koncertek és a fellépések. Igen, most több koncert lesz, de azért egy kicsit hagytam időt a pihenésnek is, mert mindig elúszom azzal, hogy mondjuk lefoglaljak valami időpontot, hogy egy kicsit el tudjak szabadulni és pihenni tudjak, de valóban lesz a nyáron több koncert, mint amennyit évközben tudnak egyeztetni a színház miatt. Ezek fesztiválok, nyári fesztiválok, igen, vidéken, az ország különböző pontjain, tehát az igazi turnészerű fellépések is lesznek? Hát turnészerű nem nagyon, de az országon belül megyünk sok helyre. Beszéljünk akkor még egy kicsit a lemezről, ami azért nem annyira friss, hiszen egy jó másfél évvel ezelőtt jelent meg. Amikor én ezt a lemezt, vagy ezt a CD-t először meghallgattam, akkor az volt az érzésem, és utána, amikor élőben is hallottam ezeket a dalokat öntől, akkor ez az érzés még megerősödött bennem, hogy ez nem olyasfajta, vagy amolyan hagyományos színészlemez. Tehát amikor egy egyébként prózai színész elkezd énekelni, és csinál dalok együtteséből egy lemezt, hanem ez valahogy egy kicsit más nekem, és valahogy egy kicsit több. Tehát ez valóban olyan, mint egy énekesnőnek a lemeze. Hát köszönöm, ez nagyon jól esik, mert többen mondják, és zenészek is, és hát ez nagyon nagy elismerés. Valahogy úgy voltam vele, már régóta mondogatták, hogy kéne nekem egy lemez, mert nézzem meg, hogy más színészeknek is már van, és hogy milyen, és hogy nekem aztán mindenféleképpen kéne minden, de ezeket olyan könnyedén mondják az emberek, nagyon jó szándékkal egyébként, meg megerősítettek benne természetesen, csak hát ehhez azért meg kell, tehát
tehát nagyon-nagyon sok mindenre van szükség, hogy úgy bejárjak egy utat, hogy egyszer csak azt mondjam, hogy jó, már pedig akkor én egy ilyen anyagot szeretnék, akkor hogyha kitaláltam, hogy milyen az anyag, akkor minden porcikájával tudjak azonosulni, akkor tudjanak azonosulni a zenészek, akik velem dolgoznak, mert ugye mindenki máshonnan jön. Hrutka Robiék zenekara is egy más világ, mint amilyen zenéket mondjuk én színházon belül megszoktam, vagy amikkel én foglalkoztam. Érezhető egy rokonság, hogy Hrutka Róbert azon túl, hogy a Valami Amerika 2-nek a zenéjét is gondozta, és a dalok egy jó részét ő szerezte, amiben gondolom onnan ered a találkozás is, hiszen igen. Ön énekelte ezeket a dalokat, de hogy Hrutka Róbert csinált korábban is kvázi idézőjelben színészlemezt, Fűranikó 2 lemezét is ő hozta tető alá, tehát nem idegen tőle ez a terep, azt hiszem. Igen, és nagyon-nagyon is jól tudja, hogy mit kell mondani egy színésznek ahhoz, hogy énekesként vagy zenészként jól tudjon közreműködni, szóval neki se volt új ez a dolog, és engem meg nagyon érdekelt az a zenei világ, amit ő képvisel a zenekarával együtt, és csodálatosan tud meghangszerelni, áthangszerelni különböző dalokat, úgyhogy mivel eléggé sok stílus keveredett össze a lemezen, ezért ő nagyon jól észrevette azt, hogy ezt valahogy egységessé kell tenni, és hogy bele kell helyezni egy olyan zenei világba, ami elég tág, meg elég egységes is tud lenni. Ez volt az egyik legnehezebb feladat egyébként. Ami vélhetően mindenkiben megfogalmazódik, szinte rögvest a lemezt hallgatva, és a recenziók is erre utaltak, de hát az interjúkban is mindig ez kerül előtérbe. Ez a zenei sokféleség, vagy ez a stílus kavalkád és sokszínűség, és hát vélhetően éppen ettől izgalmas, és ettől igazán szerethető ez a lemez, hiszen van itt népdal, magyar és szláv motívummal, francia chanson, orosz busongó, de hát ott vannak ezek a jazzes és popos elemek is, amik nyilván Hrutka Róbert hozott be, mint saját szerzeményként, és akkor még nem is említettük a lírai vonalat, vagy a verseket, amit nyilván egy színésznőtől nem is áll távol. Ilyen sokféle stílust szeret, ilyen sokféle zenét hallgat is, vagy ez eleve egy törekvés volt, hogy ilyen nagyon sokszínű és sokféle legyen ez a lemez? Alapvetően az volt a tervem, hogy ha megcsinálom az első lemezemet, akkor egyfajta keresztmetszetet mutatok be azokról az ívekről, amiket eddig bejártam, mondjuk a színházon belül, vagy ugye a zenei világomon belül, tehát azok a dalok, amikkel foglalkoztam. Tehát például ugye az orosz vonal, az édesanyámtól jön, vannak itt Magyarországon orosz barátaink, orosz kolóniák, és tehát gyerekkoromban ugye ezekkel a dalokkal kezdtem. Én kicsit előbb tudtam oroszul, mint magyarul az anyukámtól, és akkor, amikor óvodába kerültem, akkor megerősödött a magyar nyelv is, de hogy ezek a dalok már a gyerekkoromtól kezdve elkísértek, és akkor ezekből is egy kicsit mutattam, akkor a francia chanson még ilyen 16-17 éves korom körül jött, a népdalok ugye állandóan úgy részei voltak már az általános iskolás kortól fogva az életemnek, tehát hogy valahogy szerettem volna egy ilyen évet, és ugye belevettem a verseket is, hogy legyen benne egy kis irodalom, hogy ezért úgy össze tudják kapcsolni az emberek a kicsit könnyebb zenét a prózával is, vagy a versekkel. Az érdekes, hogy ezek a versek szinte búvópatakként jönnek be a zenébe. Hát azért ugye azt így első hallásra, hogyha azt mondja az ember, vagy azt hallja, hogy mondjuk Kosztolányi Dezső Hajnali részegség című versét valaki egy dalba foglalja Jimi Hendrix Little Wingjével, akkor fölkapja a fejét, gondolom. Igen, és én is felkaptam. Na, ez pont a Hrutka Robi ötlete volt. Én is felkaptam erre. Mert hogy nagyon jó lett, az kétségkívül. Pont azt nézegettük, hogy ugye milyen verseket válasszunk, és akkor az is fontos volt, hogy legyen ritmikája a verseknek, és legyen olyan mondani valója, amivel mi is tudunk azonosulni, és úgy remélhetjük, hogy az emberek is, akiknek zenélünk.
Hajnali részegség és Jimi Hendrix az egyértelműen Robi ötlete volt, mert ugye az egy hasonló, a két szerző hasonló hangulatából eredett, ez az elszállás, ez egy kicsit ilyen illuminált világ, vagy nem is tudom, ugye, mintha valamilyen szer hatása alatt álltak volna mind a ketten, csak mind a ketten egy más korban tevékenykedtek, de hát ugye szóval össze lehet annyi... És a U2 és a magyar népdal motívum, az hát hogy az valahogy, szóval ezek valahogy mindig a próbán születnek meg, hogy van egy dallamvilág, ugye nincs új a nap alatt, rá lehet húzni valamit valamire, természetesen azt is úgy ízléssel kell csinálni, mert azért nem minden illik össze, és akkor úgy, hogy beleúsztatni egy kicsit valamit valamibe. És ez nekünk is nagyon érdekes volt látni, hogy összeérnek ezek az egymástól távolnak tűnő kultúrák, meg zenei világok. Hát korban is, és stílusban, és hát műfajban is, és egyebekben is egymástól távol lévő dolgok. Ugye itt a sokféleségről és a zenei sokszínűségről beszélgettünk, és hát azt gondolná az ember, hogy egy zenész vagy egy énekes esetében éppen az a fontos, hogy mondjuk egy hangzásról, egy megszólalásról mondjuk felismerhető legyen, vagy akár azzal azonosítható legyen. Lehet, hogy a sokféleség miatt éppen ezt kell, vagy ezt kellett feláldozni. Tehát most remek ez a lemez, de ezek után nehéz lenne azt mondani, hogy ez a Tompos Kátya féle hangzás, vagy ez a Tompos Kátya féle megszólalás. Hát talán tudom. Éppen a sokféleségből adódóan, ami véletlen azért nem baj. Ez lehet, nem volt elég stratégiai érzékem, de nem bánom, szóval nem, valahogy ez nem abban gondolkodtam, hogy na, akkor most mely réteget célozzam meg, és hogy szerezzek több rajongót, mert valahogy akkor nem lettem volna elég őszinte magamhoz. Most már lehet, hogy el lehet indulni a későbbiekben egy ilyen vonalon, de úgy akkor amikor ott volt a lehetőség, hogy na most van idő, és most van tér, és most van lehetőség arra, hogy lemezt csináljak, akkor egyértelműen ez volt az ötletem, hogy így tudok egy olyan anyagot csinálni, amiben maximálisan hiszek, és mivel a körülöttem levő zenészek is hittek benne, sőt, néha még ők jobban, mint én. ezért valahogy egyértelmű volt, hogy ezt csinálom. Meg valahogy úgy vagyok vele, hogy minden dal nekem egy szerep, tehát egy vers, vagy egy előadás. Lehet építkezni, vagy ugyanúgy lehet végigvinni? Igen, ugyanúgy ez egy ilyen szerep, és akkor ez most egy másik szerep, tehát olyan, mintha egy előadáson lennék, ahol több szerepet kell eljátszani. Tehát ugyanaz a sokszínűség, mint amikor mondjuk az egyik este játsza a Nemzeti Színházban a Johannát, a Johanna a Mágán című darabban, a következő este pedig a Roxy Hartot a Chicagóban? Igen, és ez a gyönyörű ebben a szakmában. Szóba került már érintőlegesen, hogy a lemezen ugye van egy francia vonal, és ugye francia chanson, amit talán utalt is rá, hogy 16-17 éves korában volt, amikor ugye eljegyezte ezzel a stílussal magát. Ez a francia dala nálunk is egyre ismertebb és népszerűbb Zanznak a dala, aki Párizsban ugye utcazenészként kezdte, és így játszotta sokáig a dalait, és úgy tudom, hogy éppen 16-17 évesen ön is körbejárta fél Európát, és utcazenészként Párizsban is játszott, mégpedig Edith Piaf dalokat? Igen. Talán ez akkor mi volt akkor is már egy ilyen zenei keresgélés, vagy egyszerűen csak ez ilyen kamaszkori kalandvágy? Hú, hát ez azért úgy elég érdekesen kezdődött. Nekem volt egy nagyon jó francia tanárom a gimnáziumban, én nyelvtagozatos gimnáziumba jártam, a Cinkotára, a Szerbantal gimnáziumba, és ott volt vagy hát most is ott tanít Kántor Gábor nevű zseniális francia tanár, és ő nagyon megszerettette velem a nyelvet, és a francia intézetben rendeztek, most nem tudom pontosan melyik évben, de minden évben szoktak sanzonversenyt, és mondta, hogy szerinte nevezzek be, de akkor még nem jártam se énektanárhoz, nem gondolkodtam abban, hogy én most valamit kezdek úgy komolyabban az énekléssel, és mondta, hogy szerinte válasszak gyorsan egy Piaf dalt, és énekeljen fel valahol egy stúdióban, küldjen be, és hát ha kiválasztanak, és a döntőbe bekerülhetek. És felénekeltem Edith Piaf Milord című számát, csak azt ismertem úgy igazán, meg a Padám Padámot egy kicsit, tehát ilyen dallamfoszlányok voltak az agyamban, de akkor még nem foglalkoztam ezekkel vagy a sanzont, mint stílust annyi szimpatikusnak tartottam, de annyira nem foglalkoztam vele.
És elmentem a francia intézetbe, ott ilyen, azt hiszem 4. lettem, vagy 3., vagy nem emlékszem pontosan, aztán következő évben is versenyeztem, és akkor ott megismerkedtem Orosz Zoltán harmonikással, mert ő volt az egyik kísérője a zenekarnak, ami kísért minket, versenyzőket, és ő mondta, hogy szerinte nekem ezzel komolyabban kéne foglalkozni, és kérdezte, hogy merre megyek tovább, mert ugye érettségi előtt álltam, és mondom, hát orosz bölcsészkart választottam, mert hát abból baj nem lehet, az hát ha akkor már megvolt a nyelvvizsgám is, és akkor mondta, hogy biztos vagy te ebben, nem kéne neked egy kicsit ezzel foglalkozni? Elmondom, de hogy is én nagyon izgulok, én nem szoktam úgy igazán énekelni, és valahogy ott kezdődött, elmondta, hogy azért ő szívesen elhívna 1-2 fellépésre, és akkor elkezdtem foglalkozni ezzel a műfajjal, és akkor jött egy ilyen lehetőség, hogy Franciaországban magyar évet rendeztek, és Orosz Zoltánt meghívták oda, és akkor én mentem vele, mint énekes, és ott egy sárga villamosnál. Volt, hogy elindulunk utcazenélni Európában. Vagy ez közben utána jött ez úgy volt, hogy voltak ott szabad napok is, tehát hogy ez volt az adott munka, az a Magyar Hét, és akkor és közben én mondtam, hogy én nagyon izgulok ettől, mert én még nem csináltam ilyet, és mondta, hogy szerinte az utcazenével lehet a legjobban feloldódni az éneklésben, és akkor mondtam, hogy jó, hát akkor próbáljuk meg. És tényleg volt egy olyan jó hangulat az egésznek, de hogy hát úgy jöttek-mentek az emberek. Nem csak egy bátorság, hogy párizsi utcákon magyar diáklányként Edith Piafot énekel. Hát én szerintem, hál' Istennek nem gondolkodtam abban az időben, tehát nem estem bele különösebb gondolatokba, vagy hát nem mertem belegondolni, hogy ez most, tehát igyekeztem nem rágörcsölni Edith a Piaf dolgokra. Nem hiányzik, vagy nem hiányzott erről a lemezről, vagy nem is fordult meg a fejébe? Hogy esetleg... Hát, de persze megfordult. Sőt, azt nem tudom, hogy a Johnny című szám, nem azt nem vettük fel, de azt gondolom, hogy azért egy kicsit az egy másfajta hangzást igényel, mint amilyen hangzás van a lemezen. De, és hiányoznak a francia sanzonok is, de azt hiszem, hogy az majd valahogy más formában fog megelevenedni nálam. Volt egy színházi évad, és akkor még azért maradunk itt a lemeznél és az éneklésnél, szóval volt egy színházi évad, javítson kell, nem így van, de talán 3 évvel ezelőtt, amikor a színházában, az anyaszínházában, a Nemzeti Színházban nem is vállalt új szerepet, csak a korábbi évadbeli szerepeit vitta tovább, akkor ez kifejezetten azért volt, mert hogy a lemezt szerette volna tető alá hozni, és az éneklést szerette volna akkor előtérbe helyezni a színházi munkák mellett, vagy ez majd máshogy, nem, hogy pont akkor a tehető a lemez elkészült-e is? Igen, meg akkor azt hiszem, hogy a Söndörgő együttessel is akkor, tehát a Söndörgő együttes akkor kezdett el külföldre járni, és szükségük volt egy énekesre, igen, én felvettem velük, illetve énekeltem a lemezükön vendégként, és akkor elkezdtek külföldre járni, és gyakorlatilag így nagyon sok helyre elmentem velük, és hát úgy tudtam elmenni, hogyha kevesebb, tehát hogyha egyáltalán nem próbálok, és így sokkal könnyebben voltam egyeztethető, nekem egy nagyon jó évem volt. És ezt hogy lehet megoldani egy színházban? Ilyenkor egyébként persze ott vannak ezek a praktikus szempontok, de hát nyilván a színésznőt, vagy a színművészt ilyenkor egy kicsit hátrébb kell léptetni, vagy háttérbe kell szorítani. Hát azért gondolom, hogy egy színházban ugye minden színész, amikor kiteszik a próbatáblát a következő előadásra, akkor oda gyűlnek, és nézik, hogy ki van-e írva a nevük, és ha jó esetben esetleg minél följebb van a nevük, hogy minél komolyabb szerepet kapnak a következő darabba. Tehát akkor ezt a fajta színésznői ént egy kicsit térbe kellett szorítani. Igen, én valahogy úgy vagyok vele, hogy mindennek, nem tudom, mindennek eljön az ideje, meg hogy a dolgok nem hiába vannak úgy, ahogy vannak, és
és valóban volt egy olyan időszak, amikor kevésbé kezdtem látni a nevemet kiírva, és láttam egy csomó más nevet, tehát nem igazán, valószínűleg nem is annyira akarta gondolkodni bennem, de ez csak egy ilyen időszak volt, és azt valahogy úgy vettem, hogy jó, akkor viszont, mivel egészen addig folyamatosan dolgoztam, és nagyon sok dolgom volt, ezért most kell annak megvalósulnia, ami még nem valósult meg. Ilyenkor színészileg, vagy hogy gondol erre az egy évre vissza, hogy ez így színészileg is hasznosítható? Hogy ez azért volt egyfajta erőgyűjtés, vagy erőtartalékolás a színpadi munkákra is? Hát nem tudom, én szerintem abszolút igen. Tehát, hogy az nekem azt hiszem életemnek egyik legjobb éve volt. És az volt a nagyon érdekes, hogy nagyon sok színész valahogy megijed ezektől az ilyen kicsit, amikor hátrébb kell állni. Én is gondolkodtam azon, hogy benne van az a félelem, nem? Hogy akkor most kikerül valamiből. Igen, de én az a helyzet, hogy én annyira keveset láttam a színház falain kívül, hogy én nagyon hálás voltam ennek a helyzetnek. Valahogy így alakult, és tudtam egy kicsit világot látni, elkezdtem foglalkozni a hétköznapokkal, ráállítottam arra az agyamat, hogy kint zajlik az élet, és vannak olyan emberek is, akik nem színészek, és mással foglalkoznak, és elkezdett érdekelni ugye a társadalom, meg minden, ami a színházon kívül van. És utána már visszaszokni volt egy kicsit nehéz, hogy nem őrizhettem, vagy hát nehezebben őrizhettem meg azt a szabadságot, amit kaptam ezáltal az év által. De jó volt visszamenni is, meg tényleg ki is cserélődtek az energiák, és tudtam, tehát én is fel voltam töltődve, úgyhogy nagyon jót tett ez az év. Ha még itt a színészi feladatokról és az éneklésről beszélünk, ugye szokták mondani, hogy a színészben van egy ilyesfajta biológiai óra, ami rendre mindig megszólal úgy este 6 és 7 óra között, ha játszik aznap este az illető, ha nem játszik. Bár ezzel kapcsolatosan Bessenyi Ferencnek volt egy sokszor idézett mondása, ő azt mondogatta persze tréfásan és viccesen, hogy ő ha játszik aznap este, ha nem játszik aznap este 7 órakor mindig alszik. De hát, hogy azért van egy ilyen biológiai, ezt csak nyilván viccesen mondta, de hogy van azért egy ilyen biológiai óra. Vajon ez megszólal valami, vagy egyáltalán ha megszólal valami, akkor mi szólal meg mondjuk az énekesnőben színpadra lépés előtt? Ez nagyon hasonló? Mint amikor színészként állok színpadra. Fú, hát nem tudom. Azt hiszem, hogy van némi különbség, mert színészként valahogy sokkal próbálom megfogalmazni. Csak eszembe, hogy azt mondta, hogy egy-egy dal is szinte olyan, mint egy-egy kis szerep, amit ugyanúgy van egy íve, és ugyanúgy végig lehet vinni A pontból B-ig. Igen, szóval hogyha előadás van, akkor a szerep szerint kell egyben lenni akkor este, tehát hogy nagyon, hogy mondjam, egy ilyen feszült, erősen koncentrált idegállapotot követel meg. Amikor meg koncert van, akkor meg az a jobb, hogyha le vagyok lazulva. Hogyha van rajtam egy ilyen kellemes lazaság, mert a játékosság a lényege. Tehát ott nem az van, hogy van egy szereplő, akinek van egy célja, van egy szándék, amit végig kell vinni, hanem ott van egy hangulat, van egy ilyen atmoszféra, amit létre kell hozni, és azt csak jó hangulatból és csak kellő lazaságból lehet felépíteni, és úgy, hogy valahogy feloldódom a közönség között. Tehát ugye előadáskor ott van az a képzeletbeli fal, tehát hogy hiába vannak ott a nézők, azért mégiscsak úgy kell tenni, mint hogyha az ember magában lenne bizonyos helyzetekben, vagy valahogy magából építkezne, vagy a partnereiből. Itt meg ugye a partner a közönség a koncertjeimen, és akkor ott meg valahogy egy ilyen, az anyag is olyan, hogy annak örülök, hogyha mindenki részt vesz benne, hogyha minél családiasabb a légkör, néha, nem tudom, felteszek valami kérdést a közönségnek, és akkor örülök, hogyha vannak annyira lazák ők is, hogy úgy érzik, hogy megszólalhatnak, hogy itt valamit lehet mondani, vagy fel lehet szólalni, vagy lehet szerepelni. A lemezés CD kapcsán nekem óhatatlanul az jut az eszembe, és akkor lehet, hogy most egy kicsit ilyen tolakodóan talán, de egy személyes élményt is hozok ide, hogy
hogy én például annak idején kamaszként bakelit lemezek között nőttem fel, én vadul gyűjtöttem a lemezeket, azután jött ugye a CD, akkor az ember kiszórta a régi bakelit gyűjteményét, átállt a CD-re, arra a CD-re, ami már most óhatatlanul egy letűnő korszak termékének tűnik, jött és jön megállíthatatlanul széles sávon letölthető hangfájl, majd most már a felhőben tárolt zene, vagy a streaming és szoftverek igazodnak a mi zenei ízlésünkhöz. Nem anakronisztikus dolog egy ilyen időben hagyományos CD-t készíteni? De igen, mondják, ezt sokan mondják. Ugyanakkor meg én például mindig is lesznek olyan emberek, akik kevésbé értenek ezekhez az internetes dolgokhoz, és biztos, hogy lesznek olyanok, akik mondjuk ugyanúgy, ahogy szeretik gyűjteni a könyveket, tehát szerintem a lemez is, vagy a CD is egy érték. Van, aki a mai napig mondjuk nem merik kidobni a bakelit lemezeket, mert fontos emlékek. Én szoktam CD-t vásárolni, mert általában a kocsiban van időm hallgatni zenét, vagy hát inkább csak akkor van időm, de valóban azért ez egy elég veszélyes dolog. Talán ehhez a zenéhez, vagy a zenehallgatáshoz hozzá tartoznak, vagy hozzákapcsolódnak azok az információk, amik mondjuk ott vannak egy CD-n, azok a képek, vagy az a képanyag. Igen. Ami a bookletben van. Meg van róla egy lenyomat, tehát hogy van tényleg van róla egy ilyen, hogy is mondjam, egy jelzés, vagy egy ilyen. Igen, hát hogy ez nem csak egy fájlcserél adat, hanem ez valóban egy kézzelfogható. Igen, egy tárgy. Művészi termék. Igen, pontosan. Ez azért akkor számomra azt jelenti, hogy ennyire bízik a CD-ben, akkor lesz következő CD is, vagy lesz következő lemez is? Én szeretnék nagyon, és tervbe is van véve. Most mindig azon megy a sakkozás, hogy ki mikor ér rá, és elsősorban ugye engem a legnehezebb egyeztetni most, de ez természetesen tervben van folyamatosan. Ez a sokszínűség, vagy ez a sokféleség, ez továbbra is megmarad? Hát szerintem ez azért elindul valamilyen irányba. Tehát nem tudom, mennyire fog lepucolódni, de biztos, hogy valamennyire letisztul most majd fogunk beszélgetni a lemez koncepciójáról, hogy főleg szeretnénk saját szerzeményeket, hogy saját szövegek legyenek. Most már sikerült egyet írni. Írtam egyet, Rutka Robi kicsit úgy helyrepofozta, nagyon szép zenét szerzett neki, úgyhogy... De hogy az már megvan? Igen. Úgyhogy valószínűleg az is majd rákerül az új lemezre, de szeretnénk úgy saját magunk által alkotni. Lemezről és koncertekről volt szó eddig, de hát a színházban is folyamatosan jöttek és jönnek zenés feladatok, bár azért az érdekes, hogy ezek rendszerint ezekért egy kicsit távolabbra kellett menni, és nem annyira az anyaszínházhoz kapcsolódott. Ugye említettük már a Chicagót, ugye a Chicago Roxy hartjáért mondjuk a Centrál Színházba, de mondjuk a István a király Rékájáért, vagy a My Fair Ladyért egészen Szegedig kellett menni, és a következő évadban meg majd Kaposvárig a Jézus Krisztus szupersztárért. Az nem baj, hogy nem az anyaszínházban vannak ezek a feladatok? Én örülnék. Amúgy ott is van most például az Édenföldönt próbáljuk. Szarka Tamás a Gimes Együttesből, ugye ő írt egy darabot, és írt nagyon szép zenéket ez a darabhoz, az Édenföldönt, Bozsi Kivet rendezésében, és hát azért van, tehát ott is nagyon fontos szerepet tölt be a zene, meg vannak koncertek, de kifejezetten mondjuk ez a musical műfaj, tehát nem ezen a vonalon van most a Nemzeti. Igen, úgyhogy... Igen, hogyha én visszaemlékszem, akkor ugye a János Vitéz Iluskája volt ilyen énekes feladat. Igen. A Vesztegzár, ugye? Igen. A Vesztegzárban is énekelt, és hát a Johanna Mágián, de hát az ugye azért nem ez a zenés műfajhoz sorolható, még ha egy ilyen oratórikus mű. Oratórikus mű, de ez sokkal fajsúlyosabb talán, igen, ez egy komoly zene, tehát
Nem, az nem baj. Tehát, hogyha van idő és tudnak egyeztetni, akkor ki tudok menni más színházakba, és egy kicsit azt is látom, hogy dolgoznak máshol. Meg hát a Centrál Színházban is nagyon jó a hangulat, szeretek ott dolgozni, úgyhogy... És hát ugye Buzsi Kivett ezek szerint már ilyen állandó alkotótárs, hiszen a Chicagót ő rendezte. Igen. Most ugye a Jézus Krisztust is ő fogja ezek meg szerint az Édenföldönt is, meg a Johanna Mágiánban ő volt a koreográfus, igen, úgyhogy úgy kerültem a Chicagóba, hogy ott összeismerkedtünk. Nagyon szeretek vele dolgozni, igen. Nagyon közel áll hozzám a világa, meg nagyon jó humora van, meg nagyon jó érzékenysége is, szóval valahogy olyan, neki is van egy komplexitása, és egy ember szeretete, és én ezt nagyon díjazom. Beszéljünk még azért egy kicsit a színházról. Ugye ez éppen ilyen kerek évforduló, mert 10 évvel ezelőtt végzett a Színművészeti Egyetemen, ugye 2005-ben? Igen, tényleg olyan régen. Akkor ez egy ilyen kisebb jubileum, és ez alatt a 10 év alatt 3 társulatnál is volt tag, a József Attila Színházban, a Bárkában és a Nemzeti Színházban. Ha pusztán ezeket a számokat nézzük, akkor a felületes olvasó számára úgy tűnhet akár, hogy 10 év alatt 3 társulat, hát ez a színésznő biztos nem nagyon tud megülni a fenekén, és mindig keresi az újat, és nem nagyon szeretne egy helyen leragadni. De hát ha megnézzük, hogy ebből a 10 évből azért 7 év a Nemzeti Színház volt, akkor ez azért mégis jelez valami fajta hűséget és a társulathoz való kötődés fontosságát. Igen, fontos, hogy társulatban legyek. A József Attila Színházban kezdtem, ott töltöttem el 2 évet, és nagyon szerettem ott lenni. Főleg a kollégáim miatt nagyon szerettem a színészeket, akik ott voltak. Tehát a kritikusok nem nagyon látogatták azt a helyet, úgy tudom, hogy most sem annyira, de valahogy nagyon szerettünk együtt lenni. Méhes Lászlóval dolgoztam ott, Naszladiévával, és azt hiszem, hogy hogy jó szívvel emlékszem vissza ezekre az előadásokra, amiket ott csináltunk, és a mai napig nagyon jóba vagyok azokkal az emberekkel, vagy hát néhányukkal, akikkel azért rendszerint találkozom, és tényleg úgy emlegetjük azt a korszakot, és aztán jött a bárkás korszak, a Ostrovszky viharjában játszottam Kátya Kabanovát, azzal voltam először csak vendég a Bárkában, aztán leszerződtettek, és az meg egy homlok egyenes más világ volt. Ez meg azért vonzott be, mert olyat még soha nem csináltam, és úgy gondoltam, hogy fiatal színészként ki kell próbálnom magamat olyasmiben is, a kicsit ilyen alternatív színházban, és az volt az egyik legérdekesebb évem, amikor ugye még a József Attila Színházban megtartottam a szerepeimet, de már a Bárka Színházban játszottam előadásokban, és olyan nagyon sokan olyan furcsán néztek rám, hogy de hát hogy tudsz közben a József Attilában és a Bárkában is egyszerre, hát az annyira másik világ, és én meg valahogy úgy voltam, de hát pont ez a jó, hogy az ember kipróbálja magát több helyzetben, és azzal, nem tudom, úgy gondoltam, meg most is úgy gondolom, hogy azáltal lesz több egy színész, hogy ezt kipróbálhatja. De társulaton kívül nem is nagyon tudja elképzelni magát? Tehát fontos ez a fajta kötődés, egyáltalán ennek a kémiája? De el tudom képzelni magamat, szóval biztos, hogy megtalálnám a helyemet, csak valahogy úgy vagyok vele, hogy azért jó, hogyha van egy közeg, ahol pontosan tudják a lehetőségeidet és a határaidat is, és nem kell mindig újra bemutatkozni. Igen, és hogy van egy közös szellemiség, és az építi az embert, és akkor azt hiszem, hogy ha elmegy vendégeskedni más helyre is, akkor ott is föl tud szedni valamit, és át tud adni valamit abból a szellemiségből, ami ott kultiválódott a törzs helyén. Nyilván azért ez a társulati lét, ez feltételez egyfajta kötődést is, és ha már kötődés, akkor ugye annak idején Alföldi Róbert hívta a Bárkába, azután vitte is magával a Nemzeti Színházba. Ő fontos szereplő a pályáján? Igen, most úgy látom, hogy fontos, igen. Igen, hát azt hiszem, hogy ő Kecskeméten látott engem először, Ács János rendezésében játszottam, azt hiszem, hogy életem egyik első főszerepét egy operettben, a Ne bánts virágban, és akkor ő az alapján hívott át a Bárkába, akkor ott voltam 2 évig, és akkor utána a Nemzetibe is áthívott, és
és hát kemény időszakaink is voltak, de én azt hiszem, hogy egy ilyen későn érő típus is vagyok, és nagyon sok mindent be kellett hamar pótolnom, és nagyon nagy fegyelemre volt szükség, és tényleg koncentrációra és fegyelemre azt hiszem, hogy az ő, tehát neki is köszönhető, hogy azt nekem abból a Nemzeti Színházas időszakból azért két előadás és két alakítása jut eszembe. Az egyik a Sirály Nyinája, a másik pedig a Vadász jelenetek női főszereplője. Én ezt emelném ki. Igen, én is úgy gondolom, hogy... Mind a kettőt egyébként Alföldi Róbert. Azok tényleg erős előadások voltak. Ez az utóbbi egyébként a Vadász jelenetek az azért is érdekes volt, mert egy különleges színházi térben jött létre ez az előadás, a Nemzeti Színháznak a festő műhelyében, ahol valóban a szószoros értelmében a nézők között szoros közelségükben kellett játszani a színészeknek, és egy interjúban beszélt is arról, hogy ez eleinte túl sok volt önnek, és ez szinte zavarta. Hát persze, mert ugye azt kell elképzelni, hogy mint egy ilyen tanteremben, neonfényekben, zsákokon ülnek az emberek. És hát szinte átlépegetve a nézőket. Hát közöttük történt, az a legbrutálisabb jelenet, gyakorlatilag közöttük történtek, és hát nyilván az volt a koncepciónak a lényege, hogy teljesen benne érezzék magukat a történetbe, tehát teljesen egyé váljanak azzal, ami ott történik. Én mégis néha azt éreztem, hogy azon gondolkodtam, hogy nem túl, tehát hogy nem lépünk át minden határt, és nem hogy valahogy... De ilyenkor a színésznek jobban meg kell mutatnia magát? Tehát az nem baj, az jó, tehát hogy ami egy színésznek kényelmetlen helyzet, az egyáltalán az nem biztos, hogy rosszat tesz neki, hanem inkább építi, hogyha ezeket a kényelmetlen helyzeteket leküzdi, és annál jobban ki tud nyílni. Tehát hogy való igaz, hogy kényelmetlen volt, de mondom, ezáltal meg olyan terek, meg olyan képességek nyíltak meg előttünk is, hogy mi is többek lettünk általa. Én mindig azon gondolkodtam, hogy nem ülnék be ide nézőnek, mert engem zavarna ez a fajta közelség. Én kétszer beültem, és egészen kivételes élmény volt, és emlék máig. Hát akkor viszont jó, akkor az nagyon jó. Ezen gondolkodtam, hogy van az a típusú néző, aki ezt élvezi, és van, aki... a színész számára, vagy nehezebb feladat a színész számára. Nehezebb, de meg lehet szokni, és jó érzés, amikor már tudjuk ezt a helyzetet kezelni. Tehát az egy nagyon jó erő, az egy jó erőpróba, amikor valahogy áttöri az ember ezeket a gátakat, meg a saját frusztráltságát, hogy most miért vannak ilyen közel, miért ülnek a számba. Tehát, hogy akkor, mondom, erősíti a színészt az ilyen helyzet. És azt hiszem, hogy én is többlettel váltala, vagy legalábbis merem remélni. Ha már itt a munka szóba került, lehet, hogy ez nagyon buta kérdés, de valahogy azon gondolkoztam, hogy meg lehet azt vajon fogalmazni, hogy mi is igazándiból a munka a színész számára, vagy mi a munka a színészetben, mert mi nézők így a színházra kívülről rácsodálkozók, azt gondoljuk, hogy hát oda bemennek este, és hát játszanak. Holott hát ugye a színésznek ott kell lennie mondjuk este 5-kor, vagy délután 5-kor, 6-kor, és öltöznie kell, sminkelnie kell, 3-4 hétre meg ott kell állnia a takarásba, és késznek kell lennie, és lehetőleg hitelesnek kell lennie. Hát az azért mindenképpen munka is. Hát munka, igen. Azt hiszem, hogy most talán az jut eszembe, hogy az egyik legfontosabb része ennek a munkának a figyelem, az, hogy az ember állandóan rálásson a világra, a társaira, magára, vagy valahogy olyan jó, pozitív értelemben tudja analizálni azt, ami éppen történik, tehát, hogy lássa mindennek mindenféle oldalát, és mondom, például egy színpadon, amikor van egy jelenet, mondjuk 2 ember között, vagy több ember között, akkor mindig valahogy azzal nyer a színész, hogyha a legjobb, tehát maximálisan tud figyelni a partnerre, és ez a figyelem viszi bele valahogy, akkor tud elmélyülni abban, amit csinál. Akkor van az, hogy megszűnik a külvilág, és úgy szűnik meg, hogy közben meg még ott van, és tud rá koncentrálni, tehát hogy a figyelemnek több irányúnak kell lennie, és ez valahogy tölti az
embert, meg tartja egy bizonyos energiaszinten. Az, hogy a figyelem soha nem megy szét, vagy nem múlik el, attól van egy ilyen érzelmi alaprezgés, meg egy ilyen agyi egyszerre. Tehát, hogy szerintem ez az ideális állapot. Az valahogy úgy ébren tartja a lelket, meg az agyat is, meg a fizikumot. Nem tudom, nagyon nehéz ezt megfogalmazni. Nyilván ez a munkához azért hozzátartozik szorosan a próba, vagy a próba folyamat. És néhány hónappal ezelőtt ugyanebben a műsorban itt volt Udvaros Dorottya, aki a Nemzeti Színházban kolléganője, és ő arról beszélt hosszan, hogy ő mennyire nagyon szeret próbálni, és hogy neki igazándiból a próba az, ami nagyon fontos, és az a fázisa, amit a legjobban élvez. Aztán amikor már az előadás létrejött, és kész van, hát persze az is alakul, meg változik, mert nyilván, hogy szinte estéről estére változik. Egy előadás soha nem olyan, nyilván a bemutatókor, mint a 50. előadáson, vagy a 75. előadáson, vagy a 100. hogyha elér ahhoz a számhoz. De hogy ő, emlékszem, hogy nagyon hosszan beszélt erről, hogy a próba az milyen fontos, és hogy ezt mennyire szereti. Hát igen, szerintem nem véletlenül. Tehát a próba, az, hogy milyen hangulatban telik a próba folyamat, meg mennyire sűrű, meg mennyire, hogy is mondjam, szóval mennyire élvezi az ember, az biztos, hogy mindig megmutatkozik az előadásokban. Tehát soha nem lesz annyira, tehát soha nem fog tudni elszállni egy előadás, hogyha rossz volt a próba folyamat, akármennyire is próbálja magát kihúzni belőle a színész, hogy nem tudom tartani a lelkesedést, akkor is, tehát mindig valamilyen szempontból, ha rossz volt egy próba folyamat, akkor nagyon nehéz az előadásokon javítani azt a rossz hangulatot. Ha meg jó, akkor meg minden előadás egy ilyen újabb, erőteljes próba. Tehát nem véletlenül szeretnek a színészek próbálni, mert ugye a szó is azt jelenti, hogy ki lehet próbálni rengeteg mindent. Tehát rosszat is lehet csinálni, jót is, és együtt keressük meg valamire a válaszokat. Ha pedig nem találtuk meg a válaszokat, vagy valami akadályozott benne, akkor pedig az előadásokon kell keresni, és az mindig egyfajta bizonytalanság, tehát az ember soha nem tud benne eléggé szabad lenni, mint ahogy szeretné. Beszéltünk már arról, hogy 7 esztendeje van a Nemzeti Színházban, azóta volt egy igazgatóváltás. Egyáltalán hogyan élte meg a Nemzeti Színház körüli polémiát, vagy néha olykor viharokat, azt, hogy mondjuk parlamenti interpelláció a színháza, olykor tüntetők vonulnak az épülethez, és aztán magát az igazgatóváltást. Az természetes volt, hogy magától értetődő volt, hogy marad az igazgatóváltás után? Hát az talán nem is úgy magától értetődő, csak tehát érdekelt Vinyánszky Attila színháza, meg én, hogy is mondjam, nekem ez nagyon, soha nem gondoltam volna, amikor a Nemzetibe szerződtem, én nem azért jöttem színházba, hogy egyszer az lesz a feladatom, hogy én most meghatározzam, hogy kivel vagyok, mert engem mindig is a művészi produktumok érdekeltek. Tehát tehát az alkotásban nincsenek ilyen politikai helyzetek, hanem az van, hogy valami működik, vagy nem működik. Tehát, hogy ez számomra, én ezt nem tudtam hova tenni, nem tudtam ebben okosan dönteni, vagy nyilatkozni, tehát, hogy teljesen idegen volt számomra, és hát úgy tettem, ahogy éreztem. Úgy éreztem, hogy én ki szeretném próbálni ezt a másik fajta színházi világot is, mert láttam előadásokat Vinyánszky Attilától, és azt gondoltam, hogy ez is nagyon érdekes, és nagyon szép világ, úgyhogy ezért vettem benne részt. Azóta ugye eltelt 2 év, ugye akkor sokan elmentek, és sokan jöttek is a Nemzeti Igen. Színházba. Egy kicsit újra kellett tanulni a társulatot, vagy azért nagyon sok minden változott? Persze. Hát teremtődött egy ilyen nagyon, nagyon furcsa, bizonytalan helyzet, és akkor azt gondolom, hogy nagyon intelligens emberek, intelligens és érzékeny emberek kerültek a színházba, és hogy mindannyian pontosan felismerték ezt a helyzetet, és mindannyian azért
azon dolgoznak, és mai napig azon dolgozunk, hogy ezt a sokféle színházi világot, ahonnan érkeztek az emberek, ezeket szépen összecsiszoljuk, hogy átvegyünk egymástól dolgokat, hogy halljuk meg egymást, hogy ne sértődjünk meg egymás dolgain, ne legyünk erőszakosak egymással. Szerintem ezt most szépen tanuljuk, és azt érzem, hogy mindenki figyel a másikra, és mindenki erre törekszik. Vannak nehézségek természetesen, de hol nincsenek. A mostani évadban, ha én jól számoltam, akkor 3 bemutatója volt. Lett volna még egy, a Don Quixote, de az átkerült végül is a következő évadra, ennek szeptemberben lesz majd a bemutatója, de ez a 3 bemutató, ugye a Szent Iványi álom volt, az Ingyen élők és az Éjjeli menedékhely. Nagyon komoly és fajsúlyos szerepek. Ez akkor egy jó évad volt. Igen. Nem fáradtál? De eléggé elfáradtam. És volt nagyon sok koncert is közben mellette Chicago, a Centrál Színházban, meg a Játékszínben még mindig játszuk a Bányavirágot, úgyhogy volt mindenben részem. Most. Nem beszéltünk még filmekről, de hát muszáj, hogy erről is azért szót ejtsünk. Ugye úgy adódott, hogy széles nézőrétegeket vonzó népszerű filmekben szerepelt, ezekben ismerte meg a közönség, és nyilván, hogy ezek népszerűséget is hoztak az ön számára. De hoztak változást is ezek a filmes sikerek, vagy mondjuk másképpen kérdezem, máshova is helyeződtek hangsúlyok, vagy azért nem? Hát azt gondolom, hogy a Valami Amerika 2 után jött ez a komolyabb szintű éneklés, tehát az azután kezdett el úgy szépen kicsúcsosodni, vagy megérni. Kaptam, vagy hát kínáltak rengeteg olyan feladatot, amivel kapcsolatban úgy észnél kellett lenni, hogy most megyek egy ilyen celeb irányba, vagy megmaradok a színháznál, és akkor kellett nagyon okosnak lenni, ott voltak ilyen különböző küzdelmek, meg nehézségek, de aztán végül úgy kitisztult minden, és nagyon örülök, hogy úgy maradtam, ahogy voltam, vagy legalábbis merem remélni. Hogy azon a vonalon maradtam, amin elindultam. Azt szokták mondani, hogy a színészre tulajdonképpen 2 veszély leselkedik, az egyik a siker, a másik meg a sikertelenség, mert mind a 2 elviseléséhez tartás és erő kell, de hát azért gondolom, hogy a siker azért mégis kellemesebb, és a sikernek édesebb jóval az íze, mint a sikertelenségnek, de meg lehet azt fogalmazni, hogy Dompos Kátya számára mi a siker? Mert gondolom, van ennek egy ilyen prózai, vagy ilyen amerikai típusú olvasata, hogy lenyitható tetejű sportautóval járni, úszómedencés villa mélyén élni, és teljességgel megközelíthetetlennek lenni. Van, aki számára ez a siker, vagy a sikeres színész? Hát szerintem nekem az lehet a siker, ami úgy, nem tudom, talán amikor teljesen összhangban van a lelkem azzal, amit csinálok. Tehát azt valahogy érzem belül. Az egy nyugalmi állapot, egy olyan állapot, ami nagyon produktív, és szóval ez nálam szerintem inkább lélekkel kapcsolatos dolog. Tehát a léleknek a sikere, vagy nem tudom, egy jó érzelmi állapot, egy jó lelki állapot, akkor már sikeresnek érzem magam. De ez köthető színházi estékhez, vagy egy előadáshoz? Persze. Vagy akár egy próba folyamat? Persze, igen, és nem is arról szól, hogy hát most lejátszottam a csillagokat, vagy valami, hanem hogy valamire rájöttem, valamitől léptem előre. Ezek már nagyon jó pillanatok, meg úgy egyenesbe hozzák az ember lelkét, vagy hogyha volt egy nagyon jó próba, és mondjuk megdicsért a rendező, vagy látok rajta egy elégedettséget, és ugyanezt érzem én is. Az mondjuk megint más, amikor mondjuk látok rajta egy elégedettséget, de én elégedetlen vagyok, az kicsit más, vagy fordítva, hát az még rosszabb, amikor én elégedett vagyok, neki meg nem tetszik. Hál' Istennek ilyen nem nagyon van, de hogy amikor úgy összhangban, úgy összejön minden, az számomra az a siker. Soha nem szokott a magánéletéről beszélni, én sem fogom erről kérdezni, mert egyrészt úgyse válaszolna, meg ennek a műsornak a profiljába nem szokott ez beleférni, de az jutott eszembe már egy kicsit így áttételesen, amit Popper Péter ír a színészi lélekről szóló remek könyvében, hogy ő azt írja valahogy, ha jól idézem, hogy a néző az hazamegy a színházból, a színész meg hazamegy a színházba. Ez számomra azt jelenti, hogy az igazán lényeges dolgok a színésszel a színházban történnek? Ha már itt a színészi lelket próbáljuk boncolgatni.
Hát lehet, igen, vagy talán ott kristályosodik ki minden, amit úgy az életből amúgy begyűjt a figyelme által, vagy hogy talán ott van egy ilyen intenzív, ott kell, hogy a legintenzívebben éljen, ott kell, hogy a legtöbb minden megtörténjen vele valóban. De ott lehet, tehát, hogy ott nem tudom, talán Darvas Iván, én meg Darvas Iván regényét olvastam, és abban volt az, hogy amikor rájött, hogy mitől jó ez a szakma, hogy mindent meg lehet tenni a színpadon, hogy segbe lehet rúgni a másikat, hogy nem tudom, egyik nap így viselkedhet, másik nap úgy, és ezt mind be lehet vállalni, mert valóban nagyon sokszínűek vagyunk, tele vagyunk rossz tulajdonságokkal, és ezeket valahogy az élet során nem tudjuk átlátni, nem tudjuk, hogy mi a helyes út, és állandóan keressük a helyes utakat. És itt valahogy ezek a helyes utak, meg a helytelen utak kipakolódnak, mint az ilyen kártyalapok, és mindenki sokkal élesebben láthatja azt, hogy hogy milyen szeretne lenni, vagy merre szeretne haladni az életében, vagy mit tart jó életútnak. És Szóval ezek fontosak, és ezért is fontos az, hogy minél több jó dologról beszéljünk, hogy valahogy így azoknak az embereknek, akik bejönnek a színházba, azok valami pozitív útra valóval menjenek el, vagy tanuljanak valamit, vagy ne akarjanak bántani másokat mondjuk, vagy jobban legyenek, mint voltak azelőtt, hogy bejöttek volna megnézni az előadást. A Keresztül Európában című lemezzel kezdtük a beszélgetést, és így szóba került már az imént, hogy nem beszélünk személyes dolgokról, de ezen a CD-n van egy dal, az Én kutyám című dal, aminek a szövegét, ugye, vagy legalábbis a szöveg egy részét azt ön írta? Nem. Kis Ottó írta a szöveget, kortárs költő. De a szerzőként költő. rajta van ezen inkább a zene. Na mindegy, ott van ez az Én kutyám című dal, ez tényleg az ön kutyája? Nem, nekem sajnos nincsen kutyám, de én nagyon szeretem az állatokat, nem tarthatok, mert szegény szenvedne mellettem, de nem tudnék eleget foglalkozni vele most még, majd hogyha lesz egy kertes házam, akkor valószínűleg biztos, hogy lesz kutyám, de nem sajnos. Ez úgy alakult, hogy volt egy Legénytól című előadásunk a Spinoza házban, 4 osztálytársam volt benne plusz én, és kortárs magyar szerzők verseiből, prózáiból készítettünk egy ilyen vicces egyveleget, és azt évekig játszottuk. Nem akarom elkiabálni, de lehet, hogy megint lesz belőle valami. Mi ezt nagyon szeretjük, és Szemenyei János volt osztálytársam, aki azóta színész is, énekes is, zeneszerző is. Ő szerzett zenét ehhez a ominózus vershez, és ezt beletettem valahogy az anyagba, mert nagyon szerettem. No, hát akkor kutya nincs, de azért lehet, hogy lesz, és lehet, hogy lesz. Sőt, biztos, hogy lesz következő lemez is. Igen, szerintem lesz. Tompos Kátya, köszönöm szépen, hogy eljött hozzá. Köszönöm szépen én is.